Sokkolok mindenkit, srácok, üdvözlettel, üdvözlök itt mindenkit a legújabb adásban. Csak elérkezett ez az adás is, csak eljutottunk idáig. Élőben vagyunk, jól van. Eljutottunk idáig is, srácok. Eljutottunk oda, arra a pontra, amivel nem lehet kalkulálni. Eljutottunk arra a pontra, amivel nem lehet számolni. Az életben vannak ilyen pontok, amivel nem lehet számolni. És most egy olyan pontra jutottunk el. Jó? Kine ugorja vonat elé? Kajak, vonatsi nem vagyunk, de amúgy elindulok. Direkt egy ikonikus helyre jöttem ki. A helyszín Szolnok City. Igazából valami miatt kellett, hogy hazajöjjek, testvérem miatt, szóval nem tudom, tudjátok-e, hogy mi történt tegnap. Igazából haza kellett, hogy jöjjek, mert meg kellett, hogy látogassam. Itt van testvérem is Szolnokon, hazajött, hogy pihenjen. Ice-ról van szó, aki nem tudná. Szóval, hogy igen, kell neki a támogatás, kell neki a segítség, mert tényleg egy tüdőgyulladást azt nem úgy. Szóval, ott kezdtem el, hogy egy tüdőgyulladást azért tényleg nem 2 nap alatt pihen ki az ember. Aztán visszajöttem Szolnokra, hogy akkor megbeszéljük a helyzeteket, tudjak neki segíteni valamit. Lehet, hogy elmegyek, veszek neki valami levest, de szüleivel van szólva, biztos jól ápolják, viszont ezt figyeljétek. Kb. 2 hét, amíg kigyógyul az ember egy tüdőgyulladásba, azgatja? Hát reméljük ez 2 nap lesz max, bár már 2 napnál meg vagyunk. Igazából csak azt szerettem volna elmondani, hogy akartunk minden nap egy komoly streamet nyomni ebben a hónapban. Össze is jött, annyi komoly stream lett ebben a hónapban, hogy szerintem ennyit nem tudom. Nem tudom, hogy Magyarország látott-e még. Sikerült, nagyon fasza volt minden. Viszont ahhoz, hogy minden nap streameljen az ember, minden nap az ország másik pontjába legyen, minden nap valami extrém dolgot csináljon, hát ez egy papíron nagyon jól hangzó dolog, és amúgy király is, meg imádjuk, élvezzük, de nem éppen a legegyszerűbb. Így megterhelő. Aztán ezzel nem kalkuláltunk, de történetesen történt egy olyan, hogy lebetegedtünk. Elvesztettük a 2 okosnak az egyik felét. Én is voltam beteg amúgy a 2 hét alatt, nekem csak egy torokfájásom lett, 2 nap alatt elmúlt, jobban lettem. Viszont most meg ice-ra zúdult rá egy kicsit durvább cucc, egy tüdőgyulladás, szóval igazából ezzel nem tud kalkulálni az ember. Ez az életben, ezek azok a dolgok, amikkel úgy gondolom, hogy nem lehet számolni. Szóval nyilván egy csomó program be van tervezve a hónapra, egy csomó live meg van írva előre, viszont egyedül nem fogom megcsinálni őket, hanem megvárjuk azt, hogy Ice kigyógyuljon, és úgy pótoljuk be ezeket. Nem tudom, hogy mi lesz, nem tudom, hogy lesz, nem vagyok orvos, majd érzi az öreg, hogy milyen az állapota, viszont jelenleg ez a helyzet. Szóval, hogy most nyilván, ha van egy nagyobb szabású live, de nem fogok elmenni egyedül, mert egy live-ot egyszer csinálunk meg, legtöbbször. 2-szer az már csak akkor, hogyha eltelik elég idő közte. De értitek, most nem fogok elkezdeni megcsinálni ezeket a nagyobb szabású live-okat, amiket leszerveztünk, mert akkor mi 1 hét múlva megcsináljuk még egyszer 2-en, akkor meg felesleges volt megcsinálnom, értitek? Szóval én velem minden jól van, az orrom folyik, de az igazából az ezzel jár. Az nem gáz. Igazából nekem nagyon nagy bajom nincsen. Szóval köszönöm szépen a kérdéseket, én rendben vagyok. Szóval köszönöm a kérdéseket, én jobban vagyok. Ice-nak meg hát valamit intézünk. Lehet, hogy amúgy nem leves kell neki, hanem valami mentális support. Beszéltem vele ma. Mondtam neki, hogy streambe meglátogatnám, viszont onnan lehet tudni, hogy tényleg komoly a helyzet, hogy ő azt mondta, tudjátok, mindig benne van a streambe, de azt mondta, hogy ilyen állapotban inkább nem szeretné, hogyha látnátok, ami amúgy szerintem meg teljesen érthető. Annyit kell tudnotok, hogy kajak szarulva, aztán pihen igazából. Én azt mondom neki, hogy pihenjen minél többet, minél hamarabb épüljön fel. Addig én itt vagyok, srácok. A napi streamek, hát ezt a napot sem akartam kihagyni, viszont ez egy gyönyörű szép hely. Mi ez? Ezt nézzétek, milyen szép helyek vannak Szolnokon. Szóval, hogy pont azért is ez a címe a live-nak, hogy nem mindig minden jön össze, nem mindig minden úgy jön össze, hogy eltervezzük. Nyilván ezt nem így terveztük el, ezekkel úgy gondolom, hogy nem lehet számolni. De hazajöttem ide Szolnokra, aztán ha kell valami neki, akkor szól.
és amúgy meg majd biztos értesíteni fog titeket, hogyha már picit olyan állapotban van, hogy jobban van, meg tud számolni az állapotával. Én is 39 fokos lázzal ülök itthon. Hát jobbulást mindenkinek, aki így bekapta. Legtöbben jól vagyunk azért szerencsére, legtöbben élvezzük a nyarat. Én is élvezem ettől függetlenül, szóval ettől függetlenül nektek csak is a jó vibe-okat, a pozitivitást szeretnénk adni. Viszont azért gondoltam, hogy felveszem így ezt a live-ot ilyen címmel, mert az életben vannak ilyen napok is. Aztán a streamelés az egy olyan dolog, hogy nyilván mi azért lőjük fel mindig a live-ot, hogy titeket szórakoztassunk. Viszont az életben nem mindig minden úgy jön ki, hogy minden nap te jól érzed magad, minden nap van kedved hülyéskedni, viszont nyilván mivel egy ilyen csatornánk van, ezért ezt elvárják az emberek, aminek örülünk is. De most egy picit meg szerettem volna mutatni nektek, hogy van ilyen is néha. Gyerekek, betegség, ilyenben simán benne van az életben, szóval nem tudunk mit csinálni, ez van, és attól függetlenül érezzétek jól magatokat, és a pozitív energiákat sugárzom felétek, menjetek ki, gyönyörű szép az idő, gyönyörű szép a táj, szóval, hogy nézzétek meg, ez csak egy csöves Szolnok, azt itt is ilyen gyönyörű természeti elemek vannak. Értitek, szóval, hogy ez még semmi extra. Igazából ezt szerettem volna mondani.